Tartsatok velem egy különleges utazásra a La Manche csatorna szívébe, oda, ahol egy apró sziget őrzi a történelem lenyomatát, és ahol Franciaország és Anglia tekintete évszázadok óta találkozik. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Ez Jersey. Mindössze 22 kilométerre fekszik Normandia partjától, mégis évszázadokon át brit kézben maradt. Jersey nem része az Egyesült Királyságnak, egy különös státusszal bíró brit koronafüggőség. Saját parlamenttel, saját jogrendszerrel és saját identitással. Egy külön világ, ahol a Jerryese, a norman-francia nyelvjárás évszázadokon keresztül volt az első nyelv, míg nem a 20. században az angol átvette a helyét. Utunk Szent Heliébe vezet, Jersey fővárosába. Itt magasodik Jersey egyik legikonikusabb történelmi épülete, az Elizabeth kastély. Egy árapály szigeten épült Szent Albin öbölben a 16. század végén. Több mint 400 éven át védte Jerseyt a támadásoktól, és tanúja volt királyok menekülésének, háborúk pusztításának és legendák születésének. A történet akkor fordult új irányba,
amikor az ágyú és a puskapor vált a háború uralkodó fegyverévé. A régi mongol erőd már nem tudta megvédeni Jerseyt a modern tüzérségi támadásoktól. 1594-ben új erődítményépítése kezdődött távolabb a parttól, kívül az ágyúk lőtávolságán. A kastélyt Sir Walter Raleigh, Jersey kormányzója első Erzsébet királynőről nevezte el. De a sziget története jóval régebbi. Már 540 körül lakott volt, itt élt Szent Helier, Jersey védőszentje, aki egy kis cellában imádkozott és elmélkedett. Még nem kalózok támadták meg és megölték. A Hermitage nevű kápolna ma is őrzi emlékét. A 12. században itt alapították a Szent Helier kolostort, amely később a kastély része lett. Ahogy belépünk a kastély falai közé, a 17. század története tárul elénk. 1645-ben II. Károly, akkor még herceg, itt keresett menedéket a parlamenti erők elől. A legenda szerint itt tartotta meg első tanácskozását, mint király, mielőtt Anglia trónjára lépett volna. A kastély a 18.-19. században is fontos szerepet játszott. A napóleoni háború idején stratégiai jelentőséget kapott. A 7 éves háború alatt a francia hadifoglyokat tartották itt fogva. Később a brit hadsereg használta laktanyaként, raktárakként és kiképzőközpontként. A II. Világháború alatt Jersey német megszállás alá került. Az Elizabeth kastélyt megerősítették, alagutakat és bunkereket építettek a föld alá.
Ezeket rádióállomásként, lőszerraktárként és menedékhelyként használták egészen 1945-ig Jersey felszabadításáig. Equipment up here, so that's an air filter up the top there. Right. And that's connected to pipework that goes outside. So they draw in the contaminated air, they filter it through that yellow box. There'd be another drum above this pump with a secondary charcoal filter, and then from there they distribute the clean air around the bunker. Ma a kastély múzeumként működik, ahol interaktív bemutatók, ágyúlövések és a katonai élet elevenedik meg. Apálykor gyalogosan is elérhető, dagálykor pedig amfibia járművekkel lehet átkelni. A kastély legendái mélyen gyökereznek Jersey történelmében. A helyiek szerint a falak megőrizték a múlt hangjait. Éjszaka lépteket, suttogásokat hallani, különösen a régi kórházi szárnyban, ahol egykor katonákat ápoltak. A Hermitage környékén sokan számoltak be paranormális jelenségekről. Mintha Szent Helier szelleme még mindig őrizné a szigetet. Battery! Halt! Battery will advance. They're done! So please enjoy what we're going to do. You're going to do a little bit more practice now. At the end, we're going to make another announcement of something else that we've not done before in Elizabeth Castle. We'd encourage you to then all follow us at the end, okay? Awesome. Battery! Dressing! Right! Dress! Hey! Dress! Battery! Order! Up! So I'm trying to make it a little bit right for those. Battery! Close! Up! A kastélyban található tisztilakosztályokat nemrégiben újították fel. A szobákban korabeli bútorok, személyes tárgyak és titkos dokumentumok másolatai láthatók. Egy ablak a múltba, egy korszak, amely formálta Jersey identitását. Az Elizabeth kastély nem csupán építmény. Ez egy történelmi emlékmű, egy hely, ahol a brit történelem, a helyi legendák és az emberi sorsok összefonódnak. Egy sziget, amely mesél. Annak, aki elég figyelmesen hallgat, és elég nyitott, hogy meghallja a múlt hangját.
Tartsatok velem egy sétára Jersey szigetének délkeleti partjára, oda, ahol a múlt és a jelen egymásba fonódik, és ahol az angol és francia kultúra találkozása különleges atmoszférát teremt. Ez St. Helier, Jersey fővárosa. A hely, ahol a sziget dobogó szíve és csendes lelke egyszerre van jelen. Jersey lakosságának több mint egyharmada itt él. A sziget közigazgatási központja, itt működik a parlament, a bíróságok és számos kormányzati intézmény. De St. Helier nem csak intézményekből áll, hanem történetekből, legendákból és mindennapi pillanatokból. A város nevét St. Helier után kapta. Egy 6. századi belga remete után, akit a legenda szerint 100 kalózok öltek meg 555-ben. A Hermitage sziklaszentély, ahol élt, ma is látogatható. A város története itt kezdődik egy cellában, a tenger szélén, ahol az imádság és a csend volt az egyetlen védelem. A történelem később új szereplőket hozott. Az Elizabeth kastély, amely a város előtt emelkedik, kulcsszerepet játszott a 17. századi konfliktusokban. A királypártiak itt tartották magukat, míg a parlamenti erők a szárazföldön állomásoztak. A kastély falai tanúi voltak döntéseknek, amelyek sorsokat írtak át. (1781. január 6-án St. Helier ismét hadszíntérré vált. A Jersey csatában 600 francia hódító és a brit csapatok, köztük skót felföldiek és a helyi milícia csaptak össze. A brit győzelem emléke ma is látható a Királytéren, ahol a Pearson pub falain levő golyónyomok őrzik a múltat. Egészségetekre!
A 20. század legsötétebb éveiben Szent Helier újra központi szerepet kapott. Amikor a náci Németország megszállta Jerseyt, a város az ellenállás és a túlélés szimbólumává vált. A királytéren álló II. György szobrának talapzatán egy bronz jelzőtábla pihen. Innen számítják Jerseyben a távolságokat. Egy apró, mégis beszédes részlet, amely emlékeztet arra, hogy minden út Szent Helierbe vezet. Ide, ahol a sziget történelme és jövője találkozik.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami wszystkimi. A New Street 16 szám alatt egy elegáns georgiánus ház áll, amely bepillantást nyújt a 18. századi életbe. Itt korhű bútorokon, csendes szobákon keresztül tárul elénk a mindennapok történelme. Egy ház, amely nem csak megőrizte a múltat, hanem újra mesél róla. Szent Helier nem egy tipikus brit város. Franciás hangulata van, mégis brit precizitással működik. A tenger illata, a szűk utcák, a kávézók teraszai és a lassú tempó mind olyan életformát kínál, amely egyszerre nyugodt és pezsgő. Itt a történelem nem múzeumokban van, benne él a kövekben, az emberekben és a mindennapokban. A kikötő környéke ma már modern irodaházakkal, éttermekkel és butikokkal van tele. A város folyamatosan fejlődik, de megőrzi történelmi identitását. A Halkett Place és a Bass Street nyüzsgő bevásárló utcái, a Pearson pub golyónyomai, a Hermitás csendje mind egyetlen történet részei. Egy városé, amely nem csak tanúja volt a múltnak, hanem őrzője is annak. Hat kilométerre Szent Helier nyüzsgésétől. Szent Laurence településén egy másik világ nyílik meg. Egy világ, amely nem a felszínen él, hanem a föld alatt dobog. Lassan, mélyen, emlékezve. Ez a Jersey háborús alagutak története. Egy alagúté, amelyet nem a remény vájt, hanem a félelem. A náci megszállás idején, a második világháború legsötétebb éveiben több mint 1 kilométernyi járatrendszer épült.
nem katonák keze által, hanem kényszermunkások, hadifoglyok, kelet-európai civilek verejtékéből. Olyan emberek építették, akiknek neveit ma már alig ismeri a világ, és akiknek szenvedése itt a falakban él tovább. A sziget lakói némán figyeltek, de a csend mögött ott volt az ellenállás. Élelmet csempésztek, ruhát adtak, életüket kockáztatták. Mert a szabadság nem mindig hangos, néha suttogásban él. Az alagút nem csak katonai célokat szolgált, kórházként is működött, ahol akár 500 sebesültet is elláttak. Miközben a felszínen bombák robbantak, és a gázveszély minden lélegzetet fenyegetett, itt lent az életért harcoltak. Csendben, kitartóan. Ma ez a hely múzeum. Nem vitrínbe zárt múlt, hanem élő emlékezet. Tárgyakat, sorsokat, döntéseket őriz. És egy kérdést, amely minden látogatót megszólít. Te mit tettél volna?
see an airport anywhere to the Allied expedition reported and simultaneously to the Soviet high command. Hostilities will end officially at 1 minute after midnight tonight, Tuesday, the 8th of May. But in the interest of saving lives, the ceasefire began yesterday to be counted along all the fronts. And he comes with the pressure coming. Pressure, the pressure man, the consolidation, declared war. A kiállítás végén egy emlékszoba vár. Csendes, sötét, megrendítő. A falakon nevek és idézetek, amelyek nem engedik a múltat feledni. És ha elég bátor vagy, az alagút mélyén egy szabaduló szoba rejtőzik, ahol rejtett kódok, egyetlen kijárat és egyetlen esély vár. Nem játék, próbatétel. Ez a hely könnyen elérhető, de nehéz elfelejteni. Mert ez nem csak történelem, ez figyelmeztetés. Hogy a legsötétebb időkben is voltak, akik fényt gyújtottak.